ennyi kis öcsém, és megvan mindenem, tudod, ennyi. Várjál, beképzeltes, hogy nem is tudom, ha félnőben Tudod, 3 telefon, 2 táblagép, 2 És gép. még nem elkényezheted, úristen! Szerintem anyád kicsit cseréltesse ki a hangodat, mert olyan, mint aki héliumot nyert, szóval kicsit vagy csipot, a csipot ki kéne köpni, vagy nem tudom. Amúgy olyan csúnya vagy, Pesten belenézel a Dunába, paksik kidöglenek a halak. Tényleg. Fú, hallod, az tényleg kemény lehet. Hallod, ha ilyen fejem lenne, elhagynám az aluljáróba, mint amilyen neked van. Jaj, hogy itt a metró. A metró nem fog elütni, mert nem járok metróval, szóval az nem fog elütni. Hogy vinne állatot. Ez az egyik, a másik az, hogy azt a család tudja, hogy itt normátlankodol. Igen, képzeld, tudja, és neked tudja? Nem, mert a szánalmatlan az egész családod. Nekem tudja. Másik az, hogy nyugodjál meg, egyél zsemlét kiflivel, és akkor majd eljön a holnapi nap, amikor újra zsemlét kiflivel. Jaj, azt hiszed, mert tudsz oltani engem. Hát én nem tudom, én biztos vagyok abban, hogy ha én olyanokat mondanak, te sírva mennél a nyucihoz, hogy anyuci, beoltott egy kislány, anyuci, hagyj nyaljam ki a pucidat! Hát ott, úristen, mekkora szánalmatlan kurva vagy, bazdmeg. Nem vagyok kurva, jó? Még úgy tudom, amíg nem basztak meg, szóval nem vagyok kurva. Bocs. Lehet, hogy annyira részeg voltam, és nem emlékszem, hogy megbasztak, de én úgy tudom, hogy engem még nem basztak meg. De én megfoglak. Beszól Norbi, én megfoglak. Ki mondta azt neked? Én. Ide repülsz, de egyébként ne basszál meg, jó, kösz. Miért ne? Mert inkább basszunk maskát falhoz. Aztán dugjunk répát a földbe. Aztán legyen köztünk valami egy nagy fal. Egyébként tényleg elbújhatsz amúgy Norbi mellett, Norbi sokkal helyesebb, de mindegy, nem mondok. Jaj, megszakad a szívem, hogy halljak bele. Elslopta a milyen hang? A sipot ki kéne köpni, és utána ugatni. Tudod, a kutya is ugat, ha nem ismer valakit, szóval. Ja, macska meg nyávok, ha sok pénz van még. Tudod, szerintem gyere el azt élőbe ugass, mert élőben nem elkapott. Kiütnélek, hallod, kidőlnél, mint a fa. Ja, ki beszél. Ez a tiéd, amit ide behögtem. Szánalmatlan, valami még egy gyüfög is. Purpuráltak. Mit csináljak? Szarjak a fejedre, bazd meg. Fúj, bazd meg, kifolt a nyálam. Ennek meg kifolyt a nyála. Amúgy Norbi tök jobb fej, szóval nem tudom, Ignác, a neved is kicsit Racsi, de okaja. Jaj, mintha tiéd szebb lenne. Hát az enyém szebb, tudod. A Jászmin a második név a lányok között. Olvas-e újságot, vagy egy híradót, tudod, van az Anna, és utána jön a Jászmin, szóval az én Azt a nevem magyar helyes olvasásból 1-es. Tudod miért? Azért, mert így van. Tudod, az Ignác az meg kb. Ilyen utolsó helyen áll, de még utolsó helyen sem, mert nincs olyan név, hogy Ignác. Szóval... Lehet, köszönöm a felvilágosítást. Megkérdeztem volna a direktortól azért. Főre nyáltam. Szóval... Még utolsó... Ásad el már mélyre magadat. Hallod, anyádat hogy hívják? Annuska? Úristen, apádat már hányszor baszták már meg sebbe. Vagy Gizike? Vagy Marika? Vagy hogy hívják ilyen ősrégi neve? Hát ha neked is ilyen ősrégi nevet adott. Ignác, Jézum, tehát... Milyen neve? Ignác, kiugrok az ablakon, van meghalom, ez Ignác, kiugrok inkább az ablakon. Remélem az 5-en ma ugrasz ki. Nem az 5. lakom, tudod, én nem panelházban lakok, mint egyesek, nekem teli családi házra. Mi van az állatányom? Tudod. Szóval Ignác, ha meghallom ezt a nevet, hánynom kell, már fel is jött, már fel is kavarodott a gyomrom, mindjárt kijön. Szóval... Lenyúlok a torkodon. Megoldjuk a Köszönöm, problémát. Amúgy te honnan ismered Ignácot? Óvodába Ezen egy jártam vele. sliba, óvodába jártunk ki egyenek. Én nem vagyok hülye, jó? Ja. Biztos. Tudod, Ignác, menj ki anyukádhoz és nyald ki a puncikáját, biztos nagyon örülni fog neki. Isten, anyádba azért biztos, hogy mikor megszülettél fejrejtett, hogy ilyen hülye lányt hozott légy. Most nagyon megijedtem, most elbújok egy sarokba és elkezdek sírni. Bocs, de nincs időm, szóval nem sírok és nem is megyek a sarokba. Bocsánatot kérek. Majd ha lesz időm, akkor elkezdek sírni ezzel, jó?
Legalább engem fejrejtettek, tudod. Nem fordítva jöttem ki az anyámból, legalább én megfordultam és fejreestem. Mégis van, akinek így kellek és így szeret, szóval tök nyolc. Én nem vagyok kényeztetett, sem liba nem vagyok, jó, azt azért tisztázzuk, tudod ki a liba, apukádnak, anyukád, aki megszült és 9 hónapig a hasába Érted, hordott. hogy vagy? Te nem is anyádnak a gyereke vagy, téged a kukába. Hogy tettek ki? Meghalt, úgyhogy kussoljál, jó? Apámat de Fú, a puci meghalt, hú, akkor menj ki a temetőbe, mondj neki egy imát. Jó, megmondom, hála Istennek meghalt, elmegyek, leköpöm a sírját, mondj ide, hova kell. Kurva vagy, még a halottakat is végigzéled, úristen, anyád biztos büszke lehet rád. Bocs, ne, csak a te apádat szívom, aki halott, bocs, másokét nem, bocs. Dögölnél meg ott, ahol vagy. Nem döglök meg, tudod? Én meg az ki. Ne kívánt, azt már nem fog teljesülni. Gondolom a barátaid is úgy elmentek tőle. Mi van a barátaimmal? Nem? Ide figyelj, te a barátaimat a szádra nem merjed venni, te fasz. Mi lesz? Elmegyek. És problémákat, de nekem nem az se. 5 évig boxoltam, nem tudom te hol vagy hozzám képest, én 12 éves kis csíra, aztán kamustrácokat teszek ki profilgednek. Legalább fel kéne magadat vállalni, kis pöcs. Az nem Legalább kamu, nem amúgy magad mi van azt rajta, tényleg. Igen, persze, igen, én meg hülye vagyok, nem? Legalább ne kamu Facebookon mutogassa magát, legalább akkor csinálja magának egy normálisat, ahol felvállalja magát, legalább én felvállalom magam. És Jó, majd megpróbálom, hát ha siker. nagyon paraszt vagy Ne- egyébként. Nyugi emberek. Tényleg. Jó, nyugi, mert mind a ketten leszoptak. Nyugi. Én nem szoplak le, jó? Előszopom le a lovamat, jó, mint téged már, bocs. De miért pont a lovat? Mert lovam van, azért. És engem nem akar. Nem, bocs. De miért? Majd Ignác megteszi. Ja, majd helyezem, de neked még fizetni sem nem kell, akkor mit akarsz? Fizetni se nem kell, értelmes vagy. Beszéd forever. Nagyon menő Meg a ember, level hogy 99. nekem mondod, hogy tanuljak meg beszélni. Fú, rendes ember vagy, magad se tudsz beszélni. Legalább aki beszél nekem, az tanulja meg ő maga beszélni, és utána ugasson. De hadd Menő. Talán megértem, ha nem hadd. Én így beszélek, jó, én nem hadorok, tudod, én ilyen beszélésük, ha nem Hát, érted, nem sajnálok. Na mi van, ennyire elkusoltál? Kitört a 6. világháború. Egyébként Ignác dráguság, ha ennyire nagy pofád van, gyere el, vagy elmegyek, mondok, hogy hova kell menni, mondj házszámot, elmegyek, aztán megbeszélhetjük a problémákat. Jó. Én leszek a bíró. Au! De ne legyél inkább bíró, jó, te nem kellett oda, jó, mert én megölöm ezt magam is, jó, nem kell segítség köz. Én csak bíró akartam volna lenni. Nem kell bíró se, jó, megoldjuk bíró nélkül is. Mert azt hiszem, Valami hogy hogy szállalmatlagon kell, nem beszélni. Ez elment. 12 éves kis csírák nekem ugatnak. Hol vannak